Így nyilatkozott olimpiai szerepléséről. Nagyon meg kellett küzdenem ezért a győzelemért. Nem adták ingyen. 2 meneten át az olasz csak egyet-egyet ütött, aztán lefogott, birkózott, fejelt. Nagyon nehéz volt, de a 3. menetben nem bírta az iramot, ekkor végre belemehettem. Úgy érzem, meg is vertem becsületesen. Nagyon-nagyon boldog vagyok. Sportkarrierjét az 1956-os forradalom törte ketté, mivel aktívan részt vett az ellenállásban. Jelen volt a parlament előtti tüntetésen is, amikor az AVH és az orosz tankok a tömegbe lőttek. Túlélte a sortüzet, de a forradalom leverése után disszidálni kényszerült Ausztráliába. A 56-os éveket megéltem, sajnos benne voltam, és valami olyan érzés fogott el akkor, amit akkor én ott láttam, mint gyerek, 7 éves fejjel, hogy az idős embereket, akiket agyonvertek és bevertek az árokba, vérbe voltak, és mi húztuk, hazavittük haza őket, tudtuk, hogy hol laknak. A János bácsi, az András bácsi, tehát ezeket az embereket, akik a TS-be belettek kényszerítve tulajdonképpen, tehát ez az időszak volt.